dollar szélről. Tegnap, mikor riportra mentem, mert így kívánja a lapom, a szél majd lefúvá fejemről régi, a kedvenc kalapom. Bevallom, hogy méregbe jöttem a megszállt ijegység mián. De mérges volt tegnap a szélre sok asszony, sok szép leány. Ó, mert nem csak kalapot fújt el az a tegnapi csúnya szél, hatalmának oda volt dobva gallérköpeny és szoknya szél. A legszebb ruhát felberzelte. Csapás ez nem volt én reám, de haragudott szörnyen érte egy aranyos, szép kislány. A kislánynak sietős dolga és hosszú útja lehetett, mert a korzon szaponán lépve ugyancsak gyorsan sietett. Kottáskönyv volt kicsiny kezében, zongora órán volt talán, és a csúnya szél mégsem sajnálta. Szegény, piruló, barna lány. Minden lépésnél megállott, de széluram nem könyörült. Ha egy pillanatig elállott, a kislány úgy megörült, gyors léptekkel sietni kezdett. Azt hívé, segíthet magán. De újra-újra megfordult szegény, piruló barna lány. Ma én ismét riporta járok, mert így kívánja a lapom. Lehet, a szél el fogja fújni régi, de kedvenc kalapom. Nekem muszáj, de édes lányok. Maguknak jobb otthon talán, mert úgy járnak a csúnya szélben, mint tegnap az a barna lány.